Sziasztok! Ma egy malacscsapdát szeretnék nektek bemutatni. Ennek is csinálni kell egy ilyen házszerűséget és egy malacspavnert, ami lerakja majd a malacokat, és ha mennek, beesnek majd ebbe a lyukba. Ide majd kell csinálni egy létrát, hogy te le tudjál jönni. Hopp, leesett egy malac, itt lesz a hús, itt lesz. Kezemben van egy ilyen malac toját, azért raktam le, hogy így meggyorsítsam a folyamatot, de amúgy malacspavnerrel is ugyanúgy működik ez. Csak megmutatni szeretném magyarul. Csak ez ilyen kis tutoriál videó. Most is raktam le malacot. Megnézem, hogy van lent már. Ó, itt van is lent. Föl is szedtem, hopp, megint esett le egy. Na. A lényeg úgy, hogy le kell ásni mondjuk egy bedrogig, vagy valahogy úgy. Föl is veszem a húst. Mennyi van? Lemegyek no kreatívba, mennyi hús van? Már 64, meg még 14, az sok. Na. Azóta esett le. Na. És akkor úgy, hogy ide teszed a malacspavnert, és akkor a malac vagy már úgy spavnol le, hogy leesik rögtön, vagy csak mennie kell és utána esik le. Ezt úgy is meg lehet oldani, hogy vízzel meggyorsítani a folyamatot, hogy ide köré teszed a vizet. Mindjárt meg is mutatom, itt a víz a kezembe, így. Ide teszed így a vizet, és így letolja a malacot. És akkor meg fog fulladni rend, de ez csak egy példa. Nem muszáj így csinálni, de így is lehet. Én így csinálom, mert így biztosan, hogy megdöglik egy idő után. Így is nagy valószínűséggel meg fog dögleni. Csak nem tudni mikor. Hopp, én is leestem most. Igen, ott haldokolnak is lehet látni, hogy fulladoznak. Mindjárt lemegy a víz, és akkor meg is tudjuk nézni, hogy halt-e meg malac. Reméljük halt. Igen, halt meg egy, sajnos meghalt egy. Talán 2, mindegy, és ezek maradjanak itt. Érezzék jól magukat. Itt azóta, megnézem, hogy azóta esett el a malac. Esett. Hát ez a videó ennyi lenne. Ha kérdésetek van, írjátok meg YouTube-on, vagy Facebookon, de szerintem nem lesz, mert ez nagyon könnyű kis csapda, ezt a kezdőknek tudom ajánlani. Sziasztok!